Sziasztok, Anzsi vagyok, és megmutatom nektek, hogy készül nálunk a medvehagymás pogácsa. Tartsatok velem, és mutatom is a hozzávalókat. Ez a medvehagymás pogácsához szükségünk lesz 40 deka lisztre, 2 kis kanál sóra, 1 deciliter tejre, 1 egész tojásra, 10 deka vajra, 8 deka tejfölre, 1 kis kanál cukorra, 1 csomag szárított élesztőre, vagy 2,5 deka friss élesztőre, 1 csokor medvehagymára, és a tetejét egy tojással fogjuk lekenni. És körülbelül 8 deka olvasztott vaj a kenéshez. Nézzük is az első lépést. Először is a langyos tejben felfuttatjuk az élesztőt a cukorral. Ha nem tudjátok hogyan kell, ide kattintva megtalálhatjátok. Amíg az élesztő fut, addig a sót elkeverjük a lisztben, majd pedig beletesszük a vajat, a tojást és a tejfölt is. Ha a vaj egyébként még hideg, akkor reszelőn reszeljük le, és úgy könnyebb elmorzsolni a lisztben. Az élesztő közben felfutott, ezt is hozzáadjuk a tésztához, és egy jó kis puha tésztát gyúrunk belőle. Ha szükséges, adhatunk még hozzá egy kis tejet. Ha kész van a tésztánk, akkor nagyon-nagyon jó puha tésztát kaptunk. Én még tettem hozzá egy pici lisztet, ezt most így ide félre rakjuk, és felvágom a medvehagymát. Tehetitek aprítógéppel is, én most ezt késsel fogom csinálni. Meg vagyunk a felvágott hagymával, akkor szép vékonyra kinyújtjuk a pogácsa tésztát. Az olvasztott vaj felével megkenjük a tésztát, és a fele medvehagymával megszórjuk. Ezután jöhet a hajtogatás. Ezt ráhajtjuk, és most megint kinyújtjuk. És ugyanígy járunk el, mint az előbb. Kinyújtjuk szép vékonyra, a vaj felével megkenjük, medvehagymával és ismét összehajtogatjuk. Vagyunk a másodszori hajtogatással, letakarva hagyjuk egy órát pihenni. Ha letelt az 1 óra, szépen megkelt, és ezt most körülbelül hüvelykúj vastagra nyújtjuk. Közben előkészítettem egy tepsit, és mint a rendes pogácsákat, én ennek is csak egy irányba bevagdosom a tetejét. És most jöhet a szaggatás. Közben belemártam lisztbe a kiszúrómat, és akkor lehet szaggatni. Próbáljuk meg minél jobban egymáshoz közel, az nem baj, ha, ahogy látjátok, itt van egy kis lyuk a kiszaggatott pogácsa között, mert ezek még meg lesznek kézzel igazítva. És akkor most jöhet a csalás része. 2 ujjal szépen megigazítjuk a szélét, és így rakjuk a tepsire. És mindet így szépen meg lehet igazítani, és így nem látszik, ha így hiányzik belőle, mint itt is, egy-két kisebb darab. Tepsire rakás közben ügyeljünk arra, hogy legyen olyan 1,5 ujjnyi hely pogácsák között, mivel ezek még dagadni fognak. Tehát én, mint láthatjátok, hagytam helyet nekik bőven, ezt még letakarva fél óráig fogjuk keleszteni. Ugye azért is kell a pogácsákat minél közelebb szaggatni egymáshoz, mert ugye ez egy hajtogatott pogácsa, úgyhogy össze lehet még egyszer gyúrni, de ugye az már nem olyan lesz. Úgyhogy én ezt most szépen összegyúrom, és
csak így feldarabolom a maradékot, és ezek így fognak megsülni. Ha letelt a fél óra, felverjük a tojást, és bekenjük vele a pogácsákat. Ha lekentük, fél órára betesszük a 180 fokos sütőbe. Elkészült a medvehagymás pogácsa. Amit érdemes róla tudni, hogy a medvehagymát könnyű összekeverni a gyöngyvirágnak a levelével, úgyhogy mindenképpen érdemes boltban vásárolni, ha nem vagyunk nagy szakértők. Egyébként ilyen halvány hagymaízt lehet felfedezni, így pogácsába téve egyébként nagyon-nagyon finom, úgyhogy ajánlom nektek, hogy vásároljatok medvehagymát és készítsétek el ezt a finom pogácsa receptemet. Ha tetszett a videóm, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel, és ne felejtsétek el velem megosztani, ha elkészítettétek. Köszönöm, hogy itt voltatok velem, sziasztok!